Reggel 9 óra, szokás szerint a bemelegítéssel, átmozgató edzésekkel kezdődik a nap a nyári táborban. Az iskola vége óta minden héten 20-30 gyerek vesz részt a napi programokon. 5-15 évesek ismerkednek és mélyülnek el a sportágban a nyári tábor keretében. 9 órakor kezdődnek a foglalkozások, akkor 9-től egy, körülbelül egy délig, fél 12 délig tartanak az edzések, utána van egy ebéd nekik, ebédidő, vagy ebéd után egy kis csendes pihenő, amit természetesen teniszhetőtnek a gyerekek, és akkor délután 1-től újra edzések, tehát igazából teniszeznek egész nap. Vannak olyanok, akik most vannak először teniszpályán, de sok gyerek visszajáró az iskolateniszből is, meg akik edzésre járnak, azok közül sokan vannak, úgyhogy reméljük, hogy akik meg először vannak, azok pedig most lesznek visszajárók. A vakáció elmúltával is várják majd a gyerekeket a Kiskut útján, a suli tenisz program a remények szerint tovább folytatódik majd. December 31-ig biztosan megvan, rá a keret is, meg az ígéret is, hogy lesz. Most itt ugye jönnek a gázáremelések, úgyhogy próbáljuk mi is úgy intézni itt a csarnokban, mert valószínűleg drágább lesz a pálya, de hogy senkinek annyira ne fájjon, a szülőknek se, főleg akik utána jönnek teniszezni, próbáljuk összecsoportosítani majd a gyerekeket, hogy ezt annyira a szülők ne érezzék meg, hogy itt esetleg drágább lesz a pálya. A suli tenisz programban mintegy 500 gyerek vesz részt. A Kiskut nyári tábora ezen a héten zárul.